Sziasztok! Ikerlángok vannak most soron. Megnézzük, hogy az ikerlángok hol tartanak, mit lehet tudni az ő kapcsolódásukról, együtt vannak, vagy külön vannak, vagy készülnek-e egymás felé, ez majd kiderül. Úgyhogy lássunk is neki most. Talán tudjátok, hogy az én értelmezésem szerint az ikerláng az csak nő és csak férfi lehet, és az ő legfontosabb feladatuk az én megítélésem szerint az, hogy a személyes fejlődésüket teljesítsék be, azt, amiért születtek, azt a feladatot, azt a küldetést, amivel a földre érkezünk, mint lélek. De akkor lássuk is, hogy ez a kapcsolódás hol tart. Hol tart az ő kapcsolódásuk most? Mit tudhatunk meg erről az ikerláng kapcsolatról? Mit tudhatunk meg az ikerláng kapcsolatról? Erről. Mit tudhatunk meg? Úgy látom, hogy még mindig vannak nehézségek jócskán ebben a kapcsolatban, ahogy az is, hogy külön vannak, külön fejlődési szakaszt élnek meg, de azért beszélnek is időnként, úgy látom, mert itt megjelent a kommunikáció lapja, és az is megjelent, hogy ők mély lelki kapcsolódásban vannak egymással, tehát az ő mindennapjaiknak a része az, hogy érzékelik a másik személyt. Így vagy úgy érzékelhetik azt, hogy amikor a másik személynek nehézségei vannak, érzékelhetik a vitákat, amikor ideges, amikor szomorú, de minden más érzelmet is megélhetnek vele kapcsolatosan. Ennek a kapcsolódásnak, amit ikerláng kapcsolódásnak címkéztünk, vagy elneveztek, annak ez az egyik legjellemzőbb ismertetőjele, hogy a két személy a szoros energia összekötésben áll, kvázi ki is egyenlítődnek, tehát amit az egyik megtapasztal, azt a másik is érzékeli. És ezért van az, hogy a mindenféle érzelmet, mindenféle dolgot átélnek. Tehát nem az van, hogy alapvetően nem ez a legjellemzőbb, hogy most az egyik az látja, hogy mi történik a másikkal, inkább csak átérzi azt, hogy mit él meg a másik pillanatnyilag. Ez a leggyakoribb megnyilvánulás. Na, akkor megnézzük, hogy ezek a nehézségek, ezek milyen nehézségek, így az ellenséggel kapcsolatban mit tudhatunk meg. Milyen nehézségek az, ami ebben a kapcsolatban most jelenleg van? Hát ezt így különállónak érzékelem most, tehát a hamisság lapjával ez egy függőséget érzékelek, tehát valamelyik őjüknek, vagy mindkettőjüknek olyan nagyon erős ragaszkodási kényszere van, amit nyugodtan nevezhetünk függőségnek, és ez lehet bármi. Tehát a ragaszkodás a vagyonhoz, az anyagi világ, a presztízshez, a hatalomhoz, mit szólnak a szomszédok, tehát bármihez lehet ragaszkodni, ahogy lehet a droghoz és az alkoholhoz is. De itt a hamisság lapjával én azt érzem, hogy ez a függőség szintjéig menő ragaszkodás. A másik nehézség, amivel szembenéznek, az pedig a környezet, ahonnan ők jönnek. Lehetséges, hogy ők egy nagyon eltérő környezetből származnak, nagyon távoli az ő a kettejüknek a társadalmi helyzete, az iskolázottsága,
a világnézete, a beállítottsága. Szóval nagyon-nagyon eltérő lehet ez, és ez okozhatja a sok nehézséget, illetve ami problémát jelenthet, akár az anyagi különbözőség is, de a vagyoni helyzetük is nagyon különböző lehet, hogy az egyik nagyon gazdag, a másik meg hát éppen nem mondanám azt, hogy gazdag, tehát hogy ilyen 3 részből tevődik össze a nehézségek, ami a problémát itt okozzák a kettőjük kapcsolatában, és akkor nézzük a veszteség napját, hogy mit. Tehát láttuk a nehézségeket is, mi az, ami hiányzik, vagy ami a veszteséget kiegészíti. Némelyik esetben lehet arról szó, hogy a találkozások, illetve a múltbani találkozás az olyan szituációkat okozott, ami miatt sok veszekedés alakult ki, mondjuk neki a környezetével, de az is lehetséges, hogy például pontosan ezek miatt, a nehézségek miatt sok belső vívódása van egyik személynek abban, hogy mit kezdjek én ezzel, amikor én mondjuk rohadt szegény vagyok, és ő meg olyan nagyon fölöttem. Vagy a másik esetben, hogy mit kezdjek én azzal, amikor ő egy nagyon jól menő akárki, tehát egy jó menő iskolázott személy, én meg csak egy egyszerű segédmunkás vagyok. Szóval, hogy egy ilyen belső vívódást, ami persze durvább is lehet, vívódást látok itt, ami nehézséget okoz, lelkileg nagyon nehéz ezt megélni és ezt elfogadni, de ez is az egyik feladat ennek a kapcsolatnak, hogy ezt így jusson el olyan szintre, ez az érzelem, hogy azt tudja mondani az a személy, aki így vagy alacsonyabb rangúnak képzeli magát valamilyen szempontból, hogy azt mondja, hogy nem érdekel, nekem akkor is, vagy én akkor is, vagy a másik személy, aki lenézheti például, vagy el sem tudja képzelni, hogy az ő pozíciójából egy ilyennel hogyan mutatkozhatna a nyilvánosság előtt, hogy mégis azt tudja mondani, hogy nem érdekel, hogy mit szól a nyilvánosság, a szomszédok, a barátok, a család, a rokonságtól, teljesen mindegy. Én nekem mégis ő kell. Tehát itt ebben van a kihívás része, és amíg idáig eljut valaki, odáig rengeteg feladás, önfeladás, régi hiedelemnek a kivezetése történik meg, és rengeteg tudat, vagy nagyon nagy tudatszint növekedés következik be, amikor ez így létrejön. És akkor nézzük a katonatisztre, mi érkezik. A katonatisztre milyen kiegészítés jön, ez a távolságra. Itt a nehézséget még tovább fokozza az, hogy, mint ahogy mondtam, hogy így társadalmi és anyagi eltérések is vannak, de itt olyan, minthogyha szembe kerülne a múlt és a jelen, a szenvedély és a hétköznapok, tehát, hogy itt nem csak az már eddig elsorolt kihívások vannak ebben a kapcsolatban, hanem ez is, hogy a múltban mi hogy volt, ki hogyan élte meg a korábbi kapcsolatait például, vagy az életét, és hogyha belegondol egy lehetséges jövőbe, akkor az teljességgel elképzelhetetlen, vagy úgy éli meg, hogy az lehetetlen egyáltalán megvalósítani. No, hát akkor megnézzük, hogyha már ennyire borúsan látszik, vagy borúsnak látszik ez a kapcsolat, akkor ők hogyan élik meg ezt a kapcsolatot? Mit gondolnak egymásról? Az ikelláng férfi tagja mit gondol az ikelláng női párjáról?
női tagjáról. Hát kettőt kérnék szépen, hogy mit gondol a férfi a női párjáról az ikerlen kapcsolatban. Kettőt kérnék szépen, hogy mit gondol a férfi a női párjáról. És mit gondol a nő a férfiről? Hát a férfi a nőről azt gondolja, egyrészt hatalmas vágyat ébreszt benne, azt gondolja, hogy ez egy olyan elképesztő vágyakozás, ami nem csak testi vágy, hanem úgy kompletten minden. Tehát amikor rágondol, akkor elönti az utána való sóvárgás, szinte már úgy érzékelem, hogy ez a sóvárgásra felérő vágyakozás. És akkor a vágyra kérnék szépen még, hogy erről mit tudhatunk meg bővebben. Hát talán ezt úgy különösebb magyarázat nélkül is mindenki tudja, vagy érzékeli, hogy ez mit jelent. Hát azt jelenti, hogy amit mondtam, hogy ez nem csak testi só vagy vágyakozás, hanem ebben minden benne van, egy mély szerelem, de a szenvedélyes vágyakozás is, a szerelem is, és a szenvedély is, a testi vonzalom és az érzelmek is itt vannak. És akkor még a pénzre is kérek. És itt az özvegyasszony, az most magát a női párt jelenti. És itt a pénzre kértem még, hát igen, itt lehetséges, hogy nem túl kedvezőek azok a körülmények, ami a férfi, vagyis a nő körülveszik. Lehetséges, hogy vagy például a férfinak a saját helyzetére vonatkozóan jut eszébe, amikor a nőre gondol, az, hogy az ő körülményei mindezek dacára hiába érzi ezt a nagyon nagy vágyat, ezt a nagyon nagy, nagyon mély érzéseket, mégsem tud megvalósulni, és ilyen nagyon nehézkes, döcögős az egész. A nő részéről pedig azt látjuk, hogy ő is egy ilyen nagyon értékes valakinek éli meg a másik személyt, nagyon értékes személynek tartja a másik személyt. De miért? Nézzük az ajándékot. De érdekes, mert hogy amikor beszélnek, vagy hát a kommunikációjuk, azok ilyen nagyon mély lelki átalakulást váltanak ki benne. Azért érzi ezt ilyen nagyon értékesnek. Tulajdonképpen, amit mondtam, hogy a kapcsolódásuknak a valódi célja ez, hogy elinduljon benne ez az átalakulás, és itt azt érzékelem, hogy a nő félben, vagyis a nő azt kapja, úgymond a férfitól, hogy amikor ők beszélnek egymással, akkor mindig valamiféle visszaigazolást, vagy tanítást kap tőle, vagy valami olyan dolgot, amivel jobban rálát saját magára, amit korábban nem vett észre saját viselkedésébe, nem merte kimondani, mert hogy észre sem vette, ezért nem mondta ki magának sem azokat a viselkedés mintáit, amit ő megélt eddig, és a férfira, amikor rágondol, akkor eszébe jutnak ezek a dolgok, hogy ja, ő erről beszélt, és az, hogy ez mit jelent. Tehát ilyenfajta nagy elgondolkodtató, átalakító erővel hat rá a férfira való gondolás. És akkor a szerencsére is kérnék szépen még, hogy mi az a szerencse. Hát
azt jelenti itt ebben az esetben, hogy amikor a férfira gondol, akkor az a hiányérzet, amit egyébként ő úgy belül megél, mert lehet, hogy például ő egyedül él, de az is lehet, hogy nem egyedül él, de attól is a belsejében ő magában egy ilyen valamiféle hiányérzetet él meg, már jó ideje, tehát nem most kezdődött ez, nem a férfinak a hiányát érzi meg itt, hanem összességében, tehát hogy az élettel nincs kibékülve, valójában magával nincsen, mert hogy nem azt az életet éli, amelyikre, vagy ami számára úgy nagyjából ki lett jelölve, ezért érzi ezt az ürességet, és ennek a feloldására nagyon is alkalmas, ennek a ürességnek a feloldására az, hogyha a férfira gondol, vagy arra, hogy ők mit beszéltek, mit csináltak együtt, hogyan töltötték az időt, és akkor így ezzel ő már jobban érzi magát. Tehát egyszerűen ettől jól érzi magát, hogy a férfira gondol. És akkor megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt. Lássuk, milyen érzések vannak bennük. Kettőt kérünk szépen arra, hogy a férfi hogyan érez a női ikerláng iránt. Hogyan érez a férfi a női ikerláng párja iránt? Kettőt kérnék. Hogyan érez a férfi? Függetlenül attól, hogy az előbb már nagyon sok mindent láttunk, de milyen érzések vannak benne. És a nő mit érez a férfi iránt? Hát a férfi ugye egyrészt azt jelenti, hogy nagy kincs, és a tolvajra is rákérdezünk, hogy mit jelent itt a tolvaj. Mi az, amit ő képes maga mögött hagyni a nő által. Azokat a veszekedéseket magad mögött tudja hagyni, ami lehet, hogy csak a belső vívódásait, ezek a veszekedések, amelyek őt bizonytalanná teszik. Lehetséges, hogy a nő iránti érzései erre sarkalják őt, és akkor még a pénzre is kérek. Hát mert egyszerűen értékesnek érzi a nőt is, és általa magát is. Úgy érzi, hogy azzal, hogy ő a nőt, amit a nő iránt érez, az ő is értékesebb lesz általa, és maga mögött tudja hagyni ezt a sok belső negatív megtapasztal, vagy megélését, vagy mondásait, amit ő magáról gondol és mond. És akkor megnézzük, hogy a női fél, hát az a férfi iránt olyan, úgy érzi, mint hogyha amikor a férfira gondol, vagy amit a férfivel kapcsolatban érez, az mint hogyha az ő kisítőségét, vagy a birtoklási vágyát szüntetné meg. Igen, lehetséges, hogy itt azt jelenti ez, hogy ő a korábbi kapcsolataiban mindig féltékeny volt, meg akarta, hogy ő irányítson, meg a dolgok a saját elképzelése szerint alakuljanak, de itt nem biztos, hogy ezt ugyanígy akarja, de akkor kérnék még a veszteségre tisztázást.
Mert ezt folytatni akartam, de azért kértem a tisztázást, hogy ezt lássam, hogy jól gondolom-e. Tehát, hogy neki mindig megvoltak a reményei a kapcsolatokkal összefüggésben, hogy annak hogy kell kinézni, hogy működik egy tartós kapcsolat. Tehát ez már jó ideje kialakult benne, ezek az ő elképzelései, és akkor úgy tűnik most, hogy a férfi iránti érzései, azok elég tüzesek és szenvedélyesek ahhoz, hogy a találkozásoknak a segítségével azért ezekből az elképzeléseiből leadjon. És itt azt gondolom, amit már mondtam, hogy szerintem én úgy tapasztaltam, hogy nagyon sokszor úgy találja ki, vagyis pontosabban nem nagyon sokszor hallottam ezt már, hogy úgy találja ki az élet, az univerzum, a Jóisten, aki ezt így megírja ezeket a dolgokat, hogy ez a két ember a kémiája az olyan elképesztően erős, hogy minél inkább el akarnak távolodni egymástól, a kémia annál erősebb lesz, és annál jobban húzza őket hogy vissza egymáshoz. Tehát, hogy itt ezt látom itt ebből, hogy azzal, hogy ő szembesül ezzel a ragaszkodásával, hogy ő is föladja, azért, mert hogy ez az nála is működő, ugye az előbb a férfinál láttuk, de nála is működő elképesztő kémia, ami az újra és újra találkozást szeretné megvalósulni, az őt is arra ösztökéli, hogy akkor ezt a fajta berögződését, ragaszkodását, ezt akkor dobja ki, és valahogy próbálja másképp nézni ezt a kapcsolatot. És a legtöbb esetben fontos, hogy egy ilyen ikellán kapcsolódásban, és ugye a feltétel nélküli szeretet megtapasztalását halljuk, de a feltétel nélküliség az azt jelenti, hogy megengedjük a másiknak, hogy szabadon jöjjön, menjen, úgy és akkor, ahogyan akar, miközben önszántából nem akar elmenni tőlünk. Tehát, hogy ez így kicsit furcsán hangzik, de valójában úgy adjuk meg a szabadságot, hogy biztosak vagyunk abban, hogy ő minket választ minden körülmények között, és nincsen szükségünk arra, hogy féltékenyek legyünk. Nincsen birtoklásra szükségünk, mert a szeretet ereje köt bennünket össze, illetve, mint amit mondtam, olyan energia kötelékek vannak közöttük, amelyek akkor is működnek, ha éppen nincsenek együtt. És talán erre is szolgál tulajdonképpen a különlétnek az ideje, hogy ezek az energiakötelékek megerősödjenek, illetve a felek azt tudatára ébredjenek, hogy ez hogy működik az életükben, mert azért mindenkinek más. Szerintem mindenkinek másképp működik, másképp élik meg, hogyan érzékelik a másik felet. Ez egy tanulási folyamat, hogy a másikat megérezzük, átérezzük az ő dolgait. De akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Lássuk, hogyan alakul ez az ikellán kapcsolódás a következő 1-2 hétben. Nos, hát úgy látom, hogy az érzések azok nem fognak csillapodni a kettejük között. A problémák és a nehézségek sem fognak csillapodni, viszont a találkozás iránti vágyuk az egyre növekszik, de akkor megkérdezzük azt legelőször is, hogy ezt támogatják-e ezt a találkozást az égiek, tehát
Lehet-e számítani arra, hogy lesz találkozás a következő 1-2 hétben? Lehet-e számítani arra, hogy lesz találkozás? Ezt így konkrétan nem mondják meg, azt mondják a lapok, hogy mindenképpen egy új szakasz indul a kettejük életében, ami egy hosszabb távra szóló szakasz lesz, tehát nem egy olyan szakasz, hogy vagy mit tudom én, 2 hétre szóló, nem is egy hónapra, hanem egy hosszabb távra szóló szakasz indul az életükben, amikor lehetőséget kapnak arra, hogy bizonyos függőségeiktől megszabaduljanak. Mint ahogy az előbb láttuk, a női félnél lehetséges az a mély ragaszkodás, amit birtoklás formájában nyilvánul meg, de az első kérdésnél látszott az is, hogy más függőség is szóba jöhet, tehát lehet, hogy az egyiknél ez jön szóba, a másik félnél meg másfajta függőségtől való megszabadulás, és talán itt az is szerepet játszhat, hogy hogyan tudnak ők egymással együttműködni, és itt ezt a bosszúságot, ezt most erre érzem, azt, hogy lehet, hogy például a női fél, vagy mindegy, tehát amelyiknek ilyen függősége van, az a másiknak szóvá teszi, vagyis a másik neki szóvá teszi, és akkor ezen nem biztos, hogy egyetértenek, ebből lehetséges viták akár, amelyek megnehezíthetik a hétköznapokat, de akkor rákérdezünk itt a bosszúságra, hogy akkor erről mit tudhatunk meg a bosszúságról. Hát igen, például az, hogy a kapcsolatokat ki hogy képzeli el, hogy mit gondol egy kapcsolatról. Például, ahol az egyik fél mondjuk már, vagy mindegy, tehát amikor az egyik fél mondjuk kapcsolatban van, a másik meg nem, és mondjuk nem akar kilépni, akkor lehet, hogy aki nincs kapcsolatban, az a fél azt mondja, hogy hát én viszont csak tisztán szeretném a kettőnk kapcsolatát, úgyhogy ez így nekem így nem játszik, hogy a harmadik feles játék az nálam nem játszik. No, és akkor ebből azért lehetnek problémák, de ugye itt az akaratérvényesítést is meg kell tanulni, együttműködniük, ez is a feladat egy ilyen kapcsolódásban, hogy ezt megtanulják, és akkor ez egy valóban új szakasz, hogyha ő most kinyilvánítja azt, hogy oké, akkor eddig így volt, és ezentúl most már másképp szeretném. Mert, és itt akkor így mutatja, hogy egy új szakasz, ami hosszabb távra szól, tehát hogy ez egy másfajta szakasz, mint ahogy eddig volt. És akkor az ellenségre is rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg, mi az a nehézség, amivel szembenéznek. Hát a testi vágyaik az, ami nagyon-nagyon erős, felerősödik. És azért ez nehézséget is okoz abból a szempontból, hogy hogyan jutnak egymással dűlőre, meg abból a szempontból is, hogy mennyire szeretnének, mint mondtam, nagyon-nagyon szeretnének találkozni, nagyon vágynak az egymással együtt létre, ugyanakkor pedig hát majd kiderül, hogy ez kinek mennyire sikerül, viszont mindenképpen az látszik, hogy egy teljesen új szakasz indul el a kettejük kapcsolatában, amiben már elindul akár a szóbeli kiegyenlítődés is, mert az energia kiegyenlítődése az megy folyamatosan közöttük, de így most már az elmének, illetve az emberi lényüknek a szinkronizálása is folyamatba
kerül, vagy folyamata elindul. Úgyhogy ezt úgy látom, hogy ez egy tényleg következő szakaszba lép a kapcsolatok, az ikerláng kapcsolódás a következő szakaszába lép, és ez már egy közeledő szakasz, ami nagyon szép és nagyon jó. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm, hogyha megírjátok, hogy ezt ti mennyire így élitek meg, vagy mennyire gondoljátok a magatokéra nézve helytállónak. Ha úgy gondoljátok, hogy a tieteket személyesen megnézhetnénk, vagy még nem beszéltünk, mert nagyon sokan kerestetek már meg pontosan hasonló dolgokkal, és nagyon tényleg sok kapcsolatban láttam bele így, és látom a hasonlóságokat mindenhol, ahogy működnek, és azért merem így mondani, mert látom, tapasztalom, tényleg most már százas nagyságrendben van az a kapcsolódásnak a száma, akivel így beszéltem, és akikbe bele látom, és látom, hogy történnek, és mindenki máshol jár, hogy most ki jár itten éppen, ebben a szakaszban, szívesen veszem, hogyha megnézzük egyénileg is, vagy megírjátok a kommentben, úgyhogy köszönöm szépen azt, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, köszönöm, ha tetszik és lájkoljátok, a feliratkozásokat is köszönöm, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!